Kettőt. Még kétszer hatot. Kaphatok egy kút? Három. D-jár. Good, még egyet. Nem fogod. És akkor... 1, 2, 3, 4, 5. Juan. Juan. Bence. Good. Hol a? Bence úr. Ott. Bence úr. Nem ez az Bence. az enyém. 2. I am. 2 várjam. 1, 2, 3, 4, 5. Azt They hiszem, are. sem fogok én sorra kerülni. Cheese. Oké. Jó, Mihály. Nem. Én Komolyan, addig ide is. Elkezdem. 2. Ez az életem nagy lépése. 1. Nem te vagy. 1, 2. Hát de ő még nem bírja. De nem, milyen szerencsés szám. Hogy mondom? Oké, még egyet. Még egy ilyen. Kezet akarsz fogni? Ha! Tőled. Kezet fog. 1, 2, 3, 4, 5, 6. They are. És még egy. Na, kezet fogok vele.